Kölcsey himnusz kézirata, valamint Erkel Ferenc megzenésített változatának kézirata érkezett Nyíregyházára péntek délután. Kölcsey kéziratán az 1823. január 22-i dátum szerepel, amelyet a költő maga írt fel a papírra. Azonban 1929-ben, amikor nyomtatásban először jelent meg a himnusz, akkor a nyomtatott verzió alatt nem szerepelt a dátum, illetve az alcím sem, amely a kéziraton viszont rajta van. Ezekről az érdekességekről Karádi Zsolt irodalomtörténész mesélt, amelyet a látogatók is hallhatnak majd szombaton egy különleges tárlatvezetés részeként. Ennek a kéziratnak a története rendkívül érdekes, többek között azért is, mert fölhívja a figyelmet Erkel muzsikájára. Erkel Ferenc 1844. március-április táján zenésítette meg a himnuszt. Tudjuk, hogy egy pályázat keretében történt ez. A pályázatot az akkori Nemzeti Múzeum igazgatója írta ki. 1844. február 9-én kelt a kiírás, és márciusban jelent meg. Többen pályáztak, a pályázat első helyezettje Erkel Ferenc lett. A bírálóbizottság az ő munkáját tekintette a legjobbnak. Tudjuk, hogy 1844. június 15-én hirdették ki az eredményt, és július 2-án mutatták be. Erkel többször vezényelte ezt a művet. 1848. március 15-én szintén nagy sikert aratott a megzenésített himnusz. Ekkor szintén Erkel Ferenc vezényletével hangzott el a mű. Erkel és a himnusz kapcsolatában egy bizonyos misztikusság is szerepel. Megzenésített műve ugyanis 1844. június 15-én nyerte el a zsűri tetszését, a zeneszerző pedig 1893. június 15-én hunyt el. A Nyíregyházára érkezett kézirat az Országos Széchenyi Könyvtár tulajdona. Évente egyszer hozhatják el onnan. Nyíregyháza az 5. állomás, ahol eddig megtekinthették a dokumentumokat az érdeklődők.